Sziasztok! Ez a bejelentkezés most nem úgy fog történni, ahogy én gondoltam. Itt a biciklin vagyok igazából, most megyek gyorsan haza. Hát ez egy ilyen kis vlog igazából. Ahogy látjátok, éppen most tekerek haza, úgyhogy emiatt nehéz videózni. Hát ez van. Úgyhogy mindjárt hazaérek, közben a hajam azt hagyjuk, és hát itt vagyok a temetőbe. Jaj. Itt a apámnak a kulcsa, mert az én kulcsom most itt van a lakásban. Bemegyek, azután meg megyek vissza a boltba, azután meg igazából megyek Marcival találkozni, aki ugye a legelső videómba szerepelt, a múltkoriba. Amúgy elnézést kérek, hogy nem annyira szoktam feltölteni erre tartalmat, erre a csatornára, de hát most igazából eléggé, ugye máma eléggé ilyen felkavart napom volt, mert igazából úgy volt, hogy live lesz, és mégse volt, szóval eléggé ilyen össze-vissza voltam. Na most én keresem az övtáskám. Hol a francba van? Az baj, olyan rumli van, vagyis hát, ja, rumli van egy kicsikét, úgyhogy emiatt elnézést kérek. Nem tudom, akkor viszek egy ilyet, hogy még hülyében nézzek ki. Amúgy nem, ezzel nem nézek, hát reméljük, hogy nem nézek hülyének szerintetek. Mit gondoltok, jól néz ki? Írjátok le a kommentbe. Remélem. Akkor soha többé nem veszem fel ezt a szart. Akkor viszem ezt a táskát. Hát most, ami a lényeg, hogy beleférjen a telefon, hát ebbe belefog. És azon kívül van amúgy már egyébként is a kulcsom. Ó, hát a franc se tudja, én nekem az a baj, hogy el tudom rakni annyira a kulcsot, hogy utána meg a büdös életben nem fogom megtalálni, azt 6 év után meg lesz. Most már kikereshetem a bejárati kulcsot, látjátok milyen videós vagyok? Na, rendetlen, és kész. Úgyhogy hát most majd fogok így Marcival találkozni, ez így megint egy ilyen videó lesz, most leállítom, mert itt vagyunk a boltba, leszünk majd mindjárt valami. Érted? A pénztáros nő semmit nem mondott, csak annyit, hogy 420. Semmi, köszönés. Jó, drága bazd. Lát volna ez a vlog. Igazából most igazából nem tudok mást felvenni. Itt ülünk ebbe a parkba. Itt vannak az asztalok, meg a fogalmam nincs micsodák. Le lehet rájuk ülni. Nem mondott komolyan. Tökre jó. Nyilvánvalóan erre találták fel. És hát ennyi lett volna ez a vlog. Most nem terveztem igazából ilyen hosszú videót, mert múltkor ez hosszú volt. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és akkor majd találkozunk a következő videóban. És még egyszer bocsánat, hogy ritkábban töltök fel erre a csatornára tartalmakat, de úgyis elég egy csatornával foglalkozni. Na, sziasztok!